Üdvözlök mindenkit! Klein Renáta vagyok, kutatóként dolgozom a Debreceni Egyetemen, Agrárkutató Intézetek és Tangazdaság, Debreceni Tangazdaság és Tájkutató Intézetében. Én vagyok a Network Facilitator, vagy ahogy mi hívjuk, hazai kapcsolattartó a SMART projektben Magyarországon. A SMART egy akroném, ami a Small Ruminant Technology angol kifejezést rövidíti, melynek jelentése kiskérődzők technológiája. A SMART projekt egy európai hálózat, amely a juh- és kecsketartás új technológiákkal kapcsolatos tapasztalatainak a megosztására született. Az Európai Unió Horizont 2020 kutatási programja által finanszírozott projekt az Egyesült Királyság, Észtország, Franciaország, Írország, Izrael, Magyarország, Norvégia és Olaszország kutatóit fogja össze az újonnan elérhető digitális eszközökkel kapcsolatos tudatosság megosztásának az érdekében. Egy kérdőíves felmérést végeztünk, amely segít a kutatóknak megérteni azokat a fő kihívásokat, amelyeket a gazdálkodók és a projektben érintett, érdekelt felek találkoznak, amelyekkel szembesülnek a precíziós technológiák alkalmazása kapcsán. Az interaktív hazai és transznacionális workshopok sorozatának a célja, hogy megértsük a különböző országok gazdálkodóinak szükségleteit, és a tudástere a gyakorlatban is létrejöjjön, az ismeretek gazdálkodóktól gazdálkodókig jussanak. Minden országban egy digi és innovatív farmokat kerestünk, hogy bemutassuk a technológia gyakorlati alkalmazását, valamint azt, hogy miként használhatóak a termelés hatékonyságának növelésére, valamint a kiskérődzők egészségének és jólétének javítására. A projekt 2021. januárjában indul és 2024. szeptemberében fog véget érni. Mindenki számára nyitott, várjuk a csatlakozni kívánó feleket akár Európából, akár Európán kívül is. Amennyiben szeretne részt venni hazai vagy nemzetközi workshopjainkon, kövessen minket a közösségi médiában, illetve vegye fel velünk a kapcsolatot.